Ma a magyar történelem egyik jelentős eseményére emlékezünk, ami 1956. október 23-án kezdődött. Felidézünk egy eseménysorozatot, amely annyiféle, ahány ember ahányféleképpen megélte, alig megfogható. Ez az ünnep magába sűríti mindazt, amit a magyarság kívánt, amire vágyott, amit magának követelt. Az ünnep jelkép és tanítás. Jelképe a hősiességnek, tanításáról a nemzeti egységről, amely a felkelés tüzében született. A terézvárosi fák alatt sok konszolidált év elszaladt, de semmit nem felejtett el az a kisfiú, aki akkoriban titkon hittanra járt, mert anya szerint az sosem árt, csak apa volt ideges és szomorú. Városi fák alatt sok konszolidált év elszaladt, de semmit nem felejtett el az a kisfiú, aki akkoriban titkon hittanra járt, mert anya szerint az sosem árt, csak apa volt ideges és szomorú. A téren, ha este lett, ropogtak a játékfegyverek, s az ablakokban kigyúlt a lámpafény. Néhány rokon, ha összegyűlt, és politikáról szó került, csak suttogták, ami nem volt elmondható. A kisfiú csak hallgatott, és a néhány szó, amit felfogott, hát minden volt, csak nem megnyugtató. A zsarnokság van, a zsarnokság van, nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallató szobákban, nem csak éjszakában, a kiáltó őr szavában. Nem csak a titkon félig nyílt ajtón, ijedten besuttogott hírekben. Nem csak a szagás dótban, nem csak a könyvsalkban, szagás dótnál jobban, bénító szódamokban. Néznél, de csak azt látod, amit veléd varázsolt. És nem érzed már mi élni, mi szeretni, kívánni, karok kitárni.
A világvevő rádión, egy őszi alkonyon, egy recsegő hang a hazáról beszélt. Kedves elvtársak, drága barátaink, Magyarország dolgozó népe! Népünk ellenségeinek legfőbb törekvése ma az, hogy megkíséreljék megingatni a munkásosztály hatalmát, lazítani a munkásparaszt szövetséget, aláásni a munkásosztály vezető szerepét országunkban, megrendíteni népünk hitét pártjában, a magyar dolgozók pártjában. Megkíséreljék lazítani a szoros baráti kapcsolatokat országunk, a magyar népköztársaság és a többi szocializmust építő ország között, különösen pedig országunk és a szocialista Szovjetunió között. A Petőfi szobor felül, Kossuth utcáján özönöl, három szín oltalma alatt az ifjú magyar áradat. Zászló merészkedik elő, könnyet ejt a járók elő. Millió rézsből fényre jő, egész országnyi tüntető. A rádió tüzes híreket ont, kibontott három színű lobogó. Tüntet az ifjúság. Szíve felett kokárdák nyílnak, és nő a menet, mint ellenállhatatlan áradat. Követelések, gyújtó jelszavak. Vezetés, új irány, új vezetőket kíván. Nem állunk meg fél úton, sztálinizmus pusztuljon. Függetlenség, szabadság. Aki magyar, velünk tart. Ez a haza, magyar haza, minden orosz menjen haza. Ruszki haza! Diákok, katonák, munkások, polgárok, magyarok, testvérek, ugyan mire vártok? Fegyverbe mind, ki él, győz a forradalom, lelket felemelő szent, szabad hatalom, győz a forradalom. De hajnalban az éjjel a köddel, majd együtt oszlik el, látod új napra ébredni kell. Fel a szívekkel, jól tudja, szabadság, büszke üstökös, magyaregünkön ritka fény. Te szent, te százszor álmodott, ezerszer áldott ünemény. Maradj örökre csillagunk. Égbolton, szívben úgy ragyog, hogy a magyar szó mindenki értse ezt, független vagyok. Költő, most kell szólanod. Zeng hát, halsak hát költemény, megöltek is élők helyett. Hitetlen korban, hitvarázsban élt a pesti srác, az égő pesti utcán. Nem koszorúért ontotta a vért, a lánctalpasok szántásába bukván. A vakmerőség hős varázsa vitte,
a Korvin közben harcolókat is, s a szénatéren sziklaszilárd hídbe kapaszkodtak, s a szó nem voltam is. Pesti srácok, hírnökei lévén új időknek, a diadalmas vereségből törtek, szétzúzni a kor vörös csillagát. Szénatér, Korvin köz, véres harci terek, könnyen megáztatott szent utcaszegletek. Amerre csak járok, dicső pesti srácok, áldjon meg az Isten, ha még meg nem áldott, dicső pesti srácok. Ne feledd a tért, ahol elestek ők, a földet se feledd, bárhol hultak elő. Az a föld szent ügy hős helye lett, mert hol tiszta ügyért, s így lám te miattad, érted is hultak elő. Hát hol az igazság? Ez itt. Az utcákra fagyott könyv, vér, üszők, tölt fegyverek, s halottak rongyai, felette könnyű hólepel. Mit akar mondani, hogy minden jól van így? Igaz, hát befejeztetett. Mindennek vége. Üresek a gyárak, egyetemek, feldúlt kaszárnyák, stört szívek, fegyver letéve, falkákba mennek el az élők. Mindennek vége. Csend halol a pályán, nem szólnak fegyverek. Emberi szélben, és csak a lengő lobogókat látom. Milyen tépett a fekete holló szárny, milyen fakó a háromszínű álom. Egy hónapja lobognak együtt ketten. Nap csókolja, eső, hóveri őket. Reménykedve, datosan, ott feletten. Nézik felőről a múló időket. Nézik a mozdulatlan gyilkos tankot, a szoborarcú szovjet katonákat. Szilaj szélben a rúdra tekerednek, lengnek, lobognak és csüggetenáznak. Forró lázas nap után újra csönd lett magyar földön. Még több idegen had, bosszú, bűnhődés, bitófák, börtön. Mennyből az angyal, menj sietve, az üszkös fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen alandia a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék, szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Nem érti ezt az a sok ember? Mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvény? És kérdik, egyre többen kérdik, hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság? Angyal, vigyél hírt az égből, mindig új élet lesz a vérből. Az a néhány nap gyönyörű volt. Boldogság, öröm, szinte álom. A zsarnokságot vasra vertük egy szívvel, egy lélekkel együtt. Mi magyarok, az egész ország. Azt hittük, hogy a szabadságot örök időre megszereztük. Néhány nap volt csak,
néhány óra, de mégsem volt hiába minden, túléltük azt is, ami még jött. Több mint fél száz éve ennek újra szabad Magyarország, szabad akarata szerint maga intézi a sorsát. Úgy, mint 56-ban, de jó volna együtt, hősök voltak nagyapáink, ezt soha ne feledjük. Itt születtél ezen a tárgán, itt ringatott az édesanyád, itt indultál el az útra, s itt jártad ki az iskolát. Itt élnek a barátai, és itt találtad meg szerelmedet, a nagy világon, e kívül nincs máshol helyed. Itt fogadtad szívedbe az írást és a gondolatot, itt eszméltél a magadra, s itt volt mindig az otthon, s most itt mondják neked, elvakult, sötét lelkű ostobák, keresd magadnak máshol hazát. Ne törődj bele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartod magad. Ne törődj vele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartod magad, ne feledd el, hogy szabadnak születtél. Kedves vendégeink, kedves kollégák és kedves gyerekek! Én azt gondolom, hogy egy nagyon szép, megható, felemelő ünnepi műsort láthattunk. A 8. osztályosok, és nem csak a 8. osztályosok, hanem néhány 7. tanuló előadásában. Köszönöm szépen a 8-osoknak, a 7. tanulóknak a felkészülést, Nagy Névankó Mária tanárnőnek a felkészítő munkáját, és megkérem, hogy most már bújjon elő a függöny mögül, hogy őt is láthassuk. Horgos Józsi bácsit, aki a technikai előkészítésben, mint tudjátok, mindig aktívan közreműködik. És én azt gondolom, hogy nagyon sokat tanulhatunk az 1956-os hősöktől. Bátorságot, összetartást, összefogást és egységet. Holnap Magyarországon nemzeti ünnep lesz, október 23-át ünnepeljük. Ezért holnap nem kell iskolába jönnötök, jó pihenést kívánok nektek, méltó ünneplést és megemlékezést az 56-os hősökről. Még egyszer köszönöm a 8-osoknak és a 7-es gyerekeknek ezt a színvonalas, felemelő és nagyon-nagyon méltó
megünneplést, ünnepi műsort. Gratulálok nektek hozzá. Viszontlátásra és további jó napot kívánok nektek!